Hölgyeim és uraim, amikor kitört a háború és megtámadták Ukrajnát, akkor Magyarország az összes menekülő ukránt beengedte. Fedelet adtunk nekik, ételt adtunk nekik, munkát adtunk nekik, és iskolákat hoztunk létre, és fizetjük ezeket az iskolákat a mai napig, hogy az ukrán gyerekek Magyarországon a saját anyanyelvükön tanulhassanak, miközben ők bezárják Kárpátalján a magyarok magyar nyelvű iskoláit. Hálásak vagyunk a magyar adófizetőknek, és általában a magyar embereknek azért a segítségért, amit a bajba jutottaknak nyújtanak. De az osztályok bezárásával kapcsolatosan nyilatkozott a Magyarországon tartózkodó Brendzovics László, a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség, röviden KMKS elnöke. Egyetlen Magyarország egyetlen egy iskola sem zárt be, működik a Kárpátaljai Magyar Felsőoktatás, a főiskolában időközben egyetem lett, megjelennek az újságok, működik a televízió, működik a színház, egyházaink elvégzik azt a kötelességüket ebben a nehéz időszakban is. Annak a szervezetnek a vezetője, amely gyakorlatilag maga köré szervezi azokat az intézményeket, alapítványokat és embereket, akiket a kormányközeli médiában egyoldalúan a magyar közösségként mutatnak be. Beismerem, én közben mélyen tisztelem azokat, akik még a rendszerváltás előtt, a szovjet idők utolsó hónapjaiban, éveiben elkezdték megszervezni a kárpátaljai magyarságot, és aztán ezt a munkát vitték tovább a független Ukrajnában is, egészen a mai napig. De amikor éveken keresztül egymásnak ellentmondunk, sőt, saját magunknak is néha ellentmondunk, akkor most mi van? 2014 óta Oroszország megtámadta Ukrajnát, teljesen világossá vált, hogy a putyini rendszer számára maga Ukrajna létezése is probléma. Az ukrán nyelv, az identitás, a kultúra, és most ez az állam a saját létezéséért harcol. Miért még mindig Ukrajna az ellenség? Akkor is, amikor én személyesen láttam, hogy ki az az ellenség. Kiszállta meg a városomat, kivégezte ki a szomszédaimat, kirombolta szét az emberek otthonait, köztük az enyémet is egyébként. És ki az, aki pusztítást a mai napig folytatja? Városokat töröl el a föld színéről, embereket öl meg. Miért száll bele ebbe az ellenségkép gyártásba a kárpátaljai magyarság egy nagyon nagy része, Ukrajna legnyugatibb részén? Miért támogatja ezt a komplett intézményrendszer? Miért tartják életben ezt a narratívát, és miért pont választások előtt erősödik fel ez az egész, amikor konkrétan bele is csúszik a politikai kampányba a magyar közösség? Én mindig benneteket kérlek arra, hogy válaszoljatok erre a kérdésre, ezúttal megint csak arra kérlek, hogy gondoljátok át és válaszoljatok saját magatok számára. Köszönöm.